Lélek és ősz. Akvarell táj, kőlélek, márványlélek. A márványnak nem árt a pára, nem árt a kőnek. Láthat a szem bolyhos kontúrokat, zilált síkokat, omlatok szerkezetet, a lélek kő, márvány a lélek, a változó évszakra mit se hederít. A lélek évszakai mások, a lélek ideje más. Vénebben jár a vén tőkék és fák között, ismeri makas ritmusuk, buzgó rapságuk, ismeri gyámoltalan védekezésük, hogy mindenről lemondanak, csak megmaradjanak, kopáron, szürkén, bármiképp. Egy nyári lepkék, bogarak, tébolya, pezseg mindenütt. A pusztulás előtti láz kavarja, űzi őket. A lélek kő nyugodt, előre s vissza tudja már, lepkék bogarak istene, kiben szorozva, osztva, jelen van sorsuk, lényük, valahány mozdulása. A pára majd fölszáll, a lepkék bogarak tébolya kihúny. Új arcot ölt a táj, aztán megint, cirmosodik a szem, kutya mélyül, sötétedik, a lélek kő, márvány a lélek, szigorú és kemény, legfőjebb néhány karcolásnyit változik.